Halihó, sziasztok, szép napot kívánok mindenkinek, én TI vagyok, és folytatjuk skacok a Mass Effect-et. Nos igen, ugye legutóbb ott hagytuk abba, hogy ugye visszatértünk itt a Normandiára, csinálgattunk ugye megbízásokat, és hát elpusztítottuk itt a getek helyőrségeit és a többit, felszámoltuk itt a nem tudom már melyik rendszerben. És ugye találtunk valamit, ami itt is van, tali is a getek, ugye, tehát itt is igen írja, hogy ugye hozzáfértünk valamilyen fájlhoz, és a kvári történetét nézve, ez biztosan érdekli majd Talit is, úgyhogy beszélnünk kell majd vele. És hát igazából az a terv, hogy még itt ezeket a Talival mindenképpen beszélek, nem tudom, hogy ő ad-e majd valamit, vagy sem küldit. De viszont még ugye van itt egy-két küldetés, amit én majd meg akarok nézni. Vagy 3-4, nem tudom, hogy milyen hosszúak, de ha nem annyira hosszúak, akkor mindenképpen nyilván ezeket itt letudjuk, és akkor utána elmegyünk Liara 10-on itt megkeresni, és folytatjuk majd a fő küldetésünket. No de, akkor először is beszéljünk skacok Talival. Ugye ő lent van. Felszerelésen még eladtam ugye pár dolgot megint, és megvettem a gépkarabéból is ezt a fantomos fegyvert, ami nagyon durva. Shotiból is megvettem, pisztolyból, mindenből is, úgyhogy most már van shotolok, nem kell mindenkit. Cuccokat, meg páncélt, stb. Nem vettem. Úgyhogy igazából azokat nem vettem. De a többieknek odaadtam ugyanúgy a gépkorabét, stb. Fegyvereket elvileg beállítgattam és odaadtam nekik, és eladtam, ami nem kell. Igazából ennyi a lényeg, amit még streamen kívül csináltam, más nem. Úgyhogy menjünk most is, és akkor beszéljünk is Talival. Nézzük, mit szól a dologhoz. Ugye ő valahol lent van. Elvileg. Melyik oldalt nyílik az ajtó? Elvileg ő itt van lent. Jaja. No, úgyhogy nézzük. Shepard, I need to talk to you. It's important. No. Is something wrong? You know the data you took from those Geth control Yeah. rooms? The information you uploaded to Alliance Control? I want a copy of it. You want to bring this data back to the migrant fleet? Those files have information that could be vital to our efforts to understand the Geth. It could be the key to helping us reclaim our homeworld. Jó. Hát nem tudom, hogy utána elhagyja, még kiírtja az egész geteket? You think you can use this information to destroy your enemy? Not right away. We will need to study it. It could take years, but it will give us new insight into how the Geth have changed and evolved over the past centuries. Jó. Hát figyeljetek, én odaadom neki. Go ahead, make a copy. My people, I owe you a great debt, one I can never repay. Segít nekik. The only thing Hát I can legyen. offer in return is what you already have. My solemn promise to stay with you until Saturn and his Geth armies are defeated. Szuper. Never wanted anything more. Thank you, Shepard. Ó, és még példaképp plusz egyet is van, nagyon jó. Szuper. Hát igen, abból ugye még kell bőven, mert sehol se tartok, igazából a felénél, úgyhogy abból még kellene. Hát nem tudom, az meg lesz-e. Mindig rosszul válaszolok mindenkinek, de hát ez van. Jó, tehát azokat én megnéztem. Nem beszéltem senkivel azóta. Hát nem tudom, hogy... What do you want, Shepard? Why did you become a mercenary? Lots of reasons. Such as? Such as, I needed to get out of our system. I needed to eat.
I needed to survive. Why not stay and help your people? I tried to help. That's why I had to leave. What happened? I was betrayed. Nem emlékszem, hogy I ezt was head of a elmesélte small el. tribe. We were trying to restore order after the war, but the other tribes were against us. They followed Jared, one of the few warlords who survived the war with the Turians. But he was old, and so were his ideas. He wanted to continue the war. He wanted us to fight. Turians, Solarians, each other. It didn't matter who, as long as we were fighting. What did you want? I just wanted Jared to shut up, to stop his ranting. I wanted him to stop leading the tribes astray. But he couldn't understand how much things had changed. We didn't have the numbers to go to war. Even if we did, the genophage made sure we couldn't replenish our numbers fast enough. I told them all to forget about war. We needed to focus on breeding, at least for one generation. And for a while, we were getting through. Some of the tribes started coming around. Hát ő pedig gondolom ellene I take it the fordul. warlord didn't appreciate that. No, he didn't. He arranged a crush with the tribes. A meeting on neutral ground. He wanted to talk. We met at the Hollows, near the graves of our ancestors. The skulls of our dead laid bare to remind us where we come from, and where we all go. It's as sacred as any Krogan place can be. Violence is forbidden. It sounds like a trap to me. You must have suspected as much. I did. But when your father invites you to a crush, well, there are some laws that even we hold sacred. Oh, Jared was your father? He was. Until that day. We talked, but we didn't get anywhere. When it was clear that I wouldn't join him, he gave the signal. His men leapt from the graves of our ancestors like Krogan undead. The few that were loyal to me died quickly. I escaped with my life, but not before I sank my dagger deep into my father's chest. That is why I left, and that's why I'll never go back. okay. So long, Rex. Shepard. Az igen. Hát ez durva. Jó, többiekkel nem beszélgettem. Before I go, you said you're serving with Commander Shepard now? We saw him on the news here. He's cute. Later, Sid. Tell me you didn't hear that. Hát... Afraid I did. Shoot me now. One of my sisters. That's Sarah, the youngest. What's up? És You többen didn't come by to vannak. eavesdrop on family mail. Your family seems to be important to you. Yeah, we've always been close. Me and my sisters especially. With Dad on duty so much, I had to help Mom raise them. Next you'll tell me you all ran across green fields. Ja, singing én nem erre show tunes. gondoltam. Don't knock show tunes. I might have to take exception. Things were tense between Sarah and Azt me for a az, na while. mindegy. Then we bonded. Ó, bakker. Sounds like a story. Feel like sharing? Hát ez Sarah got herself a boyfriend who wanted to go faster than she did. Mike. I didn't think he was a bad kid, just pushy. Lynn would send me these worried vid mails, and I'd tell her to relax. Where were you when this was going on? I was on active duty. Sarah's graduating high school this year. This was only a couple of years back. Aha. They were on Amaterasu. At the time, I was assigned to Chernobog. Same cluster, but a dozen Hellwire away.
Close enough to talk regularly, too far to make it back in an emergency. I couldn't afford a fast packet flight. If he really liked her, he wouldn't be pushy. Yeah, of course. If he didn't ask at all, I'd wonder if he thought Sarah was ugly. Damned if you do, damned if you don't. Mike thought they'd go for a romantic walk in the woods, because he figured it was past time they did the deed. She levered Mike face first into a tree and left. Didn't have a scratch on her. Good thing Mom and Dad had us all in some kind of self-defense. I took emergency leave and walked Sarah to school for a few days. You traveled all the way home to walk your sister to school. It was only a dozen light years, like a day's cruise. It's not like I was going to Earth or something. My last day out, Mike was waiting for us. Sarah had told her friends, so everyone at school knew what he did. He wasn't happy. I wanted to snap him in half, but Sarah gave me this look, this let me handle it, I need to do this alone look. She kept her cool, God bless her, as he screamed in her face. She just let him vent. Then he tried to punch her. I swear, she just flowed around him. Next thing I knew, he's face down on the sidewalk, and there's blood everywhere. That's unbelievable. Sarah must be as good as you. Better. I'm more or less a straight-up puncher. When he swung, she wasn't there anymore, and he fell. She helped him stop the bleeding and had me call an ambulance. She told the paramedics he fell. Before they took him to the hospital, Mike touched Sarah's arm. I thought he was gonna end up on the ground again. But he hung his head, whispered, "I'm sorry," and started crying. And she hugged him. The Williams women are a decisive bunch, Commander. We do things when we're ready. Not before, not after. Okay. Your sister's something else. But you didn't mention your father at all. Was he on deployment? Dad always wanted to serve in space, but he wanted us to have real ground under our feet. He'd say, space is beautiful, but you can't raise a family there. I cannot rest from travel. I will drink life to the lees. All times I've enjoyed greatly, have suffered greatly, both with those that loved me and alone. For always roaming with a hungry heart, much have I seen and known, cities of men and manners, climates, councils, governments. Untat. I never thought I'd hear you reciting poetry. Just because I can drill you between the eyes at 100 meters doesn't mean I can't like sensitive stuff. Just don't spread it around. Ulysses was my dad's favorite poem. Every time he shipped out, he recorded me reading it. He had a dozen versions when he retired. Does he still like it? I sure hope so. I read it to his grave every time I go home. Dad passed on a few years back. He's probably still watching, though. So behave. You mean from wherever we go after death? Dead on, Skipper. He's with God now. That's not a problem with you, is it? That I believe in God? Everyone has the right to believe what they want. Says so in the Alliance Charter. Only with fancier words. I'm glad you're open-minded about it. I've met a few people who are really weirded out by my faith. Because I work in space, I can't believe in a higher power? Jeez. Hello, have you people looked out the window? How can you look at this galaxy and not believe in something? I should get back to my duties. Didn't mean to take up so much of your time. Okay. We'll talk later, Williams. Looking forward to it, Skipper. Na jól van. Igen, a múltkor ugye nem kérdeztem a családjáról, stb. De akkor most legalább Good to see you. You've been with CSEC a megtudtunk while. egy-két dolgot. Have you seen much action? Well, not as much as you, but yeah, I've seen some interesting things. I'll bet you have. Anything in particular that stands out? I remember this Solarian geneticist I was sent to investigate. That case was a bit disturbing. What happened? Why were you investigating them? I was tasked with tracking black market trade on the Citadel. Most of it harmless, nothing I needed to pursue. But during the course of my investigation, I noticed an increase in the trade of body parts, organs mostly. We usually get a few of those, but not the numbers I was seeing.
We weren't sure if there was a new black market lab or if some freak was harvesting organs from citizens. You've seen this before on the Citadel? Every so often, some lab sells unwanted parts through the black market, but they're not as bad as the psychos. I remember this one L-Corps diplomat we caught in my first year on the job. He was hacking people up and selling their organs. Had the station in a bit of a panic. But this case wasn't that clear-cut. Turns out there was more going on than we first realized. Okay. So how did you figure out what was happening? First, we got a hold of a sample and ran DNA tests. The weird thing was, the match led us to a Turian who was still alive and was very convinced he'd never lost his liver. After a bit of digging, I discovered this Turian worked briefly for Dr. Salion, the geneticist. So I went to his lab hoping to find evidence of cloned organ development, but there was nothing. No Salarian hearts, no Turian livers, not one Krogan testicle. You're kidding, right? Why would anyone want Krogan testicles? Some Krogan believe that testicle transplants can increase their virility, counteract the effects of the genophage. It doesn't work, but that doesn't stop them from buying. They'll pay up to 10,000 credits each. That's 40,000 for a full set. Az igen. Na jó van. Valaki gyilkol odakint. What did you do about the geneticist? I brought in some of his employees for interrogation to see if I could get them to talk. While I was interviewing one of them, I came across something suspicious. Yeah? Go on. One of my detainees started bleeding profusely during the interview. We offered to patch him up and he got frantic, freaked out. I ordered a full exam to find out what was going on. Our medics found incisions all over his body, some of them fresh. That was our big break. These people weren't just Dr. Salion's employees. They were test tubes, walking, living test tubes. He was growing parts inside these people? Exactly. He cloned their organs right inside their own bodies. Then he harvested them and sold them off. Most of the victims were poor. He'd pay them each a small percentage of the sales, but only if the organs were good. Sometimes an organ wouldn't grow properly, so he'd just leave it in them. Most of them were a mess, but only on the inside, hidden so nobody could see it. I hope he got what he deserved. That's the worst part. We never caught him. Why not? What the hell happened? He ran, blew his lab, grabbed some of his employees, and headed for the nearest space dock. By the time I found out, his ship was already leaving. He threatened to kill his hostages if we tried to stop him. But you went after him anyway, right? I ordered Citadel Defense to shoot him down, but CSEC headquarters countermanded my order. They were worried about the hostages, worried about civilian casualties if the ship was destroyed so close to the Citadel. I told them those hostages were dead anyway. They just used them to make more organs. But they wouldn't listen. Az igen. Well, you can't get them all. No, but letting him get away like that. All they had to do was disable that ship, stop him from running. Maybe the hostages die, maybe they don't, but at least we stopped the bastard responsible for it all. A few casualties is a small price to pay to stop someone like that. Hát mondjuk én pont az ellenkezőjét csináltam, ugye? Én is a túszokat választottam. Mondjuk most jutott eszembe. Ugye legutóbb. Do you have any idea what happened to Dr. Salion? I sent out feelers from time to time, hoping to Amit mondjuk nem bánok. I thought I'd found him a while. Majd elkapjuk. Remélem. Vagy elkapják. I told the military, but they weren't convinced it was him. I got the transponder frequency for his new ship, but I just can't get anyone to check it out. Hát abban, hogy mi? I'll check out the coordinates when I get a chance. I was hoping you'd say that, but Commander, take me with you when you go. If it's Salion, I want to be there. Hát abban a pillanatban elkapjuk. Hát, ez egyértelmű. De király. Na, akkor még egy küldis kacok. Megtaláljuk. Jól van. Aztán kinyírom. Az a baj, hogy akkor... Megint tuti, hogy majd valami lesz, megint valami túszokkal. Attól tartok.
Jó, szóval itt beszéltem mindenkivel. Akkor még Kaidennel is beszélünk, hát ő is mond valami újat. Anything you need, Commander? No, Just trying to get a sense of where the crew's at. Thoughts? Well, they know about the stonewalling you've had from the Council. They deserve to know what we're up against. They're on your side. They're pissed about the resistance we're getting, especially from our side. I'll have a better handle on all of it when my head stops hurting. Another L2 flare-up. Micsoda? L2 fellobbanás. Anything I can do? No, Commander, it'll settle down. It's rough sometimes, but they spike higher than a lot of L3s. Except for you, of course. Besides, I fared a lot better than some after Ja, mert ő is ilyen biotikus. Tényleg. Got a story there, Olenko? You know the records about the biotic trading out on Jump Zero? They're all classified. Because the Alliance made mistakes. After first contact, Kinetics was set up to track Element Zero exposures and develop implants for humans. Once we had an embassy on the Citadel, Kinetics could bring in experts instead of taking it slow. Is there some reason we couldn't learn it on our own? They didn't know where to start. Hell, it took a couple of years to even link biotics and EZO. Forget trying to get the kids to move stuff. They had trouble just helping them not break their own limbs. And their choice of teachers didn't help much. The only experts would have to be aliens. Dead on. Turians, actually. That's why Kinetics kept it a secret. They were afraid of what people back home would think, asking the Turians for help when we just fought a war with them. The Asari would have been more acceptable than the Turians. Yes, but the company didn't go through the Citadel. It would have made Earth look weak, so they discreetly hired some Turian mercenaries. Get your knuckles rapped a few times, Lieutenant? Yeah, you could say that. Our instructor was a Turian by the name of Commander Vernus. A real hard-ass. He basically had a free pass to break us if it would turn out a decent biotic. Kind of spiraled from there, Commander. Did he ever face charges for that? He got his, yeah. But like everything else at Jump Zero, it was under the table. The less said, the better. Anyway, this is ancient stuff. I walked it off a long time ago. I should get back to my duties, Commander. We're here to make history, not rehash it. We'll talk another time, Lieutenant. Commander? Oké. Na jó van. Jó. No, akkor menjünk vissza, skacok, és... hát akkor induljunk meg. Ezt olyan ügyes vagyok, mert most újra lemegyek. Közben meg itt fel kellett volna menni. Azt hittem Kaiden is lent van, bakker. Na szóval, melyiket csináljuk először? Lehet Garusszal kellene elmenni, elfogni ezt az elmebeteg csávót. A szervkereskedőt. Ő hol van? Vagy mi ő? Vagy mi? Tehát akkor igen, Garusszal is találkozott Dr. Salonnal. És remélem sikerül megtalálni és átadni a hatóságoknak. Message from Admiral Hackett, Commander. Patching it through. We just received your report. Looks like this Geth incursion was bigger than we thought. They were probably preparing for a major offensive in the system.
We're increasing patrols in the Armstrong cluster to make sure they can't establish another foothold in the region. Nice job, Shepard. You saved a lot of human lives on this mission. Nagyon szívesen. Hack it out. Oké. Tök jó, hogy azért kapunk így visszajelzéseket még a kis mellékküldetések után is. Ez tetszik. Na jó van, szóval ugye itt vagyunk az Armstrongban, úgyhogy ez pipa. Kepler, akkor ő valahol ott lesz, ugye? És nem a Newtonban, hanem itt. Úgyhogy lehet ezt, hogy gyorsan benézünk ide. Hát, vagy nem, megyünk ide, aztán majd. Lehet majd ezután, ha már itt vagyunk, mert el fogom felejteni, hogy milyen rendszerekben meg hol járkáltam. Úgyhogy gyorsan átfutunk rajta, hát ha ott is van valami. Na mindegy, viszont az itt valahol itt van a doktor. Aha, itt van valami. Jó, kezdjük a bolygókkal. Oké, itt nem tudok ezzel csinálni semmit. Ezzel sem. Jó. Oké, hát akkor itt nem nagyon tudtam felderíteni. Máshol nincs bolygó, ugye? Mindent megnéztem. Na, hát akkor viszont. Itt is van a fedhele. Na jó. Hát akkor nézzük. Jó, tehát akkor Garuszt visszük. És... kit vigyünk még? Vigyük Ashley-t. Vagy Velexet, vagy vigyük Cadent. Nem tudom, hogy hol volt. Jó, mehet. El van fogadva. Oké. Na most. Ott már van valaki. Na most váltsunk át nagyon gyorsan. Igen, most csak azt felejtettem el. Találjuk meg Dr. Salont. Jó, meg fogjuk találni. Hogy vagyok én most itt ezzel? Ügyes, szerves célpont ellen. Oké. Az még jó is lehet. Kéden. Na, ő viszont... Azt akarom megnézni, ki mit tud csinálni. Tehát Cadennek ugye bármi jó, ő viszont gépkarabé, azaz. Neki gépkarabé kell. Hoppá. Szóval ugye, amit én lecseréltem gépfegyvert, az valószínűleg akkor neki is jó lehet. Ja, úgyhogy legyen csak a Thunder 4-e. Úgy van. Ez pedig oké. Jó, igazából ennyi. Habár ugye puskát is és a többit is ezeket mondjuk lecseréltem. Ez jó lehet, de hát puskát nem tudom, egyik sem... Egyikkel sem használok igazából. Pisztolya van. Mondjuk a csipa még esetleg az majd Garusnak jó lenne, de... Hát... Ja, legyen. Hát mondjuk nem. Azért sok az a... Már megint. Szóval sok az a 20, nem? De neki jobb. Hát... Oké. Jó, legyen a, nem tudom, sínhosszabbítás. Mindegy. Jó. Na nézzük akkor, hogy mizu. Most nem tudom, hogy mondjuk nekik mire van felfejlesztve. Azt sem tudom, mondjuk ki lesz az ellenség. Robot-e vagy sem.
De mondjuk a szervkereskedőkről beszélünk, igen, akkor mondjuk nem hiszem, hogy robotok lesznek. Úgyhogy Kaden... Hát lehet toxikus is, jó. Egy gyúlékony. Jó. Kérdés, hogy honnan fognak ide mellém szalad. Úgy, hogy bakker megijesztettél. Azt hittem, már valamelyik közel jött hozzám. Ott van Kay, de már meghalt. Ó, hát azért igen, vigyázni kell ezekkel, mert... Hát elég nehezen halnak meg, ami azt illeti. Na kelljél! Bakker, maradj itt! Nem ezt akartam, de semmi baj. Az baj, jönnek, gyere már vissza! Jó, akkor lökd el, mert meg fogsz halni megint. Nem tudom, hogy náluk mondjuk ez a mérgezés, ez mennyire, de azt se látnám, hogy Garus meggyújtaná őket. Jó, még egy van. Illetve volt. A túró. Jó. Oké. Megnézem, hogy pisztollyal jobban halnak el, viszont mondjuk az a baj pisztollyal, hogy szintetikus célpont el. Jó, nem maradunk így. Ez jó is szerves célpont, hiszen ezek azok. Elvileg. Jó, na nézzük valami, amit el tudok lopni. Nézzük, van-e valami, amit ki tudok lootolni. Pillanat. Oké. Szóval... Láda. Semmi sehol. Jó, mentsük le skacok előtte, hogy itt vagyok. Mert... Ki tudja, mi lesz itt. Ezek lettek volna a túszok? De hát mondjuk az már ki tudja, mikor történt azóta már. Ha. Hát sehol senki. Thank you. Thank you for saving me from those things. Commander, that's him. That's Dr. Saleon. What? My name is Hart. Dr. Hart. Please, get me out of here. Are you sure it's him? Positive. There's no escape this time, Doctor. I'd harvest your organs first, but we don't have the time. You're crazy. He's crazy! Please, don't let him do this to me. Jó, de el kéne kapni, nem? Tehát, ő is azt mondta, hogy lecsukjuk. Ne nyírjuk ki. De el kéne kapni és bezárni életfogytig. Ranit adni neki. Hadd szenvedjem. We'll take him in. Drop him off with the military. But we have him. We can't let him get away. Not again. De most... De várjatok. Mi az, hogy felvesszük? Nem felvenni akarom. De ne... Na várjatok, már most ezt nem értettem.
Én le akarom tartóztatni. No, please! Please! Nem, most várjatok, most kíváncsi vagyok, hogy mi fog. Várjatok. Én le akarom tartóztatni. Még jó, hogy lementettem. Thank you. Thank you for saving me. Igen, tehát ez ő. Igen. Dr. Hart, please get me out of here. Are you sure it's him? Positive. Igen. There's no escape this time, Doctor. I'd harvest. You're crazy. He's crazy. Please. Nem. This is my kill, Garrus. You're all crazy! Heads up! Na jó van akkor. Akkor Garusnak adjuk igazat. Jó, mert... Én nem tudok vele mit csinálni. Igen, jó. Mert most nem jó pofizni akarok vele fent a Normandián, hogy csak úgy izé van. Én elhiszem Garusnak, amit mondott. Thank you. Thank you for saving me from those things. Commander, that's it. What? Nem azt akartam lenyomni, közben meg már válaszoltam. Are you sure it's him? Positive. There's no escape this time, Doctor. I'd harvest your organs first, but we don't have the time. You're crazy. He's crazy. Please, don't let him do this to me. Most itt az idő doktorra ugyanúgy meg akar támadni minket. Ugye, ha vissza Garusra, ha azt válaszolom, akkor meg fel akarjuk vinni a Normandiára. Vagy el akarjuk engedni, vagy én nem tudom, de nem akarom elengedni. Tehát itt kinyírjuk, itt is kinyírjuk. Hát akkor végezze ki. Akkor odaadom Garusnak. Én amúgy le akartam tartóztatni, de most én nem tudom, hogy az a melyik. No, please, please! Take him out! Hogy szalad a kis... Nem, nem. Ez miért zárolt? Jó, akkor... Kapta. Good. Remember that feeling. That's how it should be. I will, Commander. Well, I guess we're done here. Szerint gyógyító felszes számos faj vérétől pecsétes. Hoppácska. Sápad, kék, lila, narancs. De munkája itt befejeződött, itt az idő visszatér a Normandiára. Oké. Ezt elrakjuk. Nem, tehát semmiféleképpen nem akartam elengedni. Vagy félreértettem, hogy azt akarjuk, hol felvisszük, úgyhogy mindegy. De én nem akartam elengedni. Oké. Bár ez biztosan sokaknak nem fog tetszeni, hogy én csak úgy megfogtam és lelőttem, de hát fantom vagyok, tudjátok, már mindent lehet. Oké, mindent, ja még várj, itt is van valami. Pisztoly, wow, miféle pisztolyok vannak itt, jó ég. Nem tudom, hogy lesznek-e jobbak igazából ezektől, amiket vettem. És beszélni akartam veled. Nem mondasz semmit? Te sem? Akkor mehetünk. Hoppá! Akartam bezárni az ajtót. Jó, csak tényleg ő legyen. De hát felismerte Garus, úgyhogy csak ő. Oké.
Tehát, ő megkapta, amit akart. Lehet, hogy beszélni kellene vele. Aztán most majd szarul érzi magát. De csak nem. Ez igaz, amit ugye mondott róla. Nem kell sajnálni egy percig sem. Bár én akkor is lecsuktam volna, hogy szenvedjen tovább. Hol van? Commander, how are you? Én meg vagyok, kösz. Ennyi? Shepard? Akkor megbeszéltük. Akkor ezt megbeszéltünk. Jó. Majd beszélünk vele. Máskor. Akkor a következő hely, hova menni kellene, az nem más, mint... még nem megyek a Fellegvárba. Van egy furcsa üzenetünk. Bocsánat, van egy furcsa üzenetünk. És utána kell nézni, hogy szállítmányoknak a többi elvileg gyűjtős küldetés, úgyhogy ez nem érdekel. Egyelőre. Szóval, Hawking Éta a Centurió rendszerébe. Jó. Menjünk ide. Hawking Étába, illetve még ugye még itt volt még egy. Rendszer. Ezt nézzük már meg, ezt a Newtont. Nem tudom, mi lehet itt, vagy épp mi nem. Message coming in. Patching it through. I've received some troubling information, Commander. We need your help. Na tessék. Someone is killing former Alliance scientists. There have been 4 deaths in the past month. Szövetségi tudósokat gyilkol. I'm happy to look into it, Admiral. What can you tell me? All 4 scientists worked on a classified project on a cruise. There was a brutal massacre there years ago. An entire unit was killed by thresher maws. Azok a falócsapok, azok a nagy izék, föld alatti hányok, amivel az egyik bolygón legutóbb találkoztak. Tehát a természetek azokban nyilvánították az esetet. That can't be a coincidence. There was one other scientist on the project, Dr. Wayne. I'm transmitting his last known coordinates. Good luck. 5th fleet out. Folyamatosan jönnek a mellékküldik. Lehet, hogy Liarát. Jó. Mondjuk én ennek örülök, csak nem tudom, hogy lehet, ti unjátok. Hát, hogy akkor inkább most ezt megnézzük még itt. Az egyiket. Mátriárka nagyon jó. Leszállás, Ontaron, nem akarok leszállni. Vagy jó, de leszállunk, csak megnézem, ha majd el fogom felejteni. Körülnézzünk akkor itt, és utána elindulunk megkeresni. Legalább a fő sztorival is haladjunk Liarát. Jó, nézzük meg gyorsan, itt mi van. Oké, ki jön velem? Mehetünk. Oké. Eljövök erre egy kicsit, aztán ezen a 3 vitt végig megyünk. Csak hát, ha van valami, tudjátok, felfedezni való.
csapat. Nem tudom, hogy ez a puskák, ez kell-e. Igen, tehát napló. Halott tudósok. Ja, de várjátok, ez itt van. Kepler hatály Newton rendszerében, és találd meg a titkos projekt utolsó jelben lévő. Ó! Ja, hogy ez itt van a Keplerren, a Newton rendszert, akkor de király. Jó, oké. Találjuk meg a halott tudósokat. Jó. Én azt hittem, hogy ezt így nem emiatt kaptam, hogy most ide akarok jönni. Hanem alapból kapta a hírt. És ez máshol van. De igazából így még jobb. Nézzük, van esetleg valahol itt valami nyersanyag. Bár én úgy látom, hogy nincs. Én úgy látom, hogy nincs. Jó, akkor viszont megyünk oda. Hozzá arra. Jó, de viszont ez tök jó, ezeket a hegyeket legalább itt meg lehet mászni. Ott vihar van. Hogy azok ott micsodák? Támadnak vajon? Csak nem. Hoppá. Nem jó. Nem akartam bántani, sorry. Turian holttest. Ha, oké. 16.500. Sorry. Szegény. Nem baj, társai is itt vannak valahol a másik domb túloldalán, én biztos vagyok benne. Úgyhogy őt itt hagyjuk. Jó, mehetünk ide. Egyébként mert nem az én hibám, elfelejtettek dudát rakni erre a holdjáróra. Úgyhogy nem tudtam őket elijeszteni máshogy. Tudom, miért nem szaladtak el. Na most, azt tudti, hogy ott van fent. Ne ess lejjebb! Hűha! Éppen hogy? Ugye jó? You lead, I'll follow.
Hoppácska, itt már van valami. Ja igen, hát itt van a bázis. Hát, ezt benéztétek. Hogy elkapta, te jó ég! Hogy repkednek? Hát ez szarű. Halló! Te mit lövöldözöl? Oké. Na, skacok, szerintetek oda át tudok ugratni? Neki szaladunk. Aztán hagyd szóljam! Hoho! Hát, majdnem... Júj, majd nyugi, ez csak egy... Aha. Majdnem összejött. Bakker, itt van lent valami. Jó, majd oda nem megyünk akkor, ha itt végeztem. Oké, mehetünk. Közben lementem. Mielőtt meghalok, megint. Jó, ti viszont, ugye, pisztoly, jó. Nem is remélem, hogy jó. Na hát ők itt haltak, mentőállomást később fogom inkább elővenni. Utána megöltem itt mindenkit. Vannak egy páram. Na jó van akkor, te odamész, te meg odamész. Securing point. Tyú, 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 tyú! Nem látok senkit. De majd mindjárt. Betúró, ott van. Nehogy roganok, ó, bakker! Oké. Turva. Nyugalom. Na, mindjárt kaptak, hogy olyan fejest. Maradjatok itt. Azt mondja, jó. Nehogy már túléld! De hajj már meg! Azt az eget. Hát nem bírtam eltalálni. Ez bajbak, hogy elég durva. Nézzétek meg, hát nem lehet sebezni. Remélem halt. Zsoldos. Az nem olyan robbanós? Hordó? Vagy tartály? Vagy mi a szar az? Állj meg!
Hűha. Nyugalom. Kis lövöldöző. Kroganokra vigyázni kell, kroganokkal bakkel, mert azok nagyon durvák. Hogy haltál meg? Kapták? Haltak? Minden? Megvan? Húz egy csipa, az nagyon durva. Ez most halt. Hát remélem az is. Na még van egy. Oké. Hoppá, nem, még ott van valaki. Ott még. Oké. Nem tudom, pedig ennek olyan durva a damage, de valamiért nem tudom, én úgy érzem, hogy elég keveset sebez. Lehet valamilyen... mi a fenek töltén kellene bele. Olyan, ami nem veszi figyelembe a pajzsot, hanem rögtön a HP-ra megy, csak ugye az meg... nem tudom... valamit így negatívba tol, valamelyik tulajdonságot. Na jó, viszont azért sikerült. És ez miért akadt meg? Oké. Azért kroganokat megláttam egy picit, azért megijedtem, azt hittem, hogy kapjuk. Mi az, hogy 0 meddig él? Ja, hogy ott van? Jó. Oké. Na hát jó. Azt hiszem akkor így ennyi. Lehet, hogy egyébként, most nem tudom, hogy... akkor is fog ez a... mi a fene működni. Stay back. Már mindjárt. I've got no grief with you. All I want is this bastard. Please! He's a madman! Mr. Toombs, you're insane! You need help! It's Corporal! Corporal Toombs! You don't get to lie! Not today! Mi történik itt? Today it all comes out! Tehát valaki tudósokat öl, ugye az arra volt szó, de... What all comes out? I'm listening, but I need you to put that gun down. You don't understand! I don't want to kill anyone. I want to go to sleep without screaming in my dreams. I want the people who sent me to Akuz brought to justice. Can't you see that Toombs is crazy? Shoot him! Valami gyanús itt nekem. But if I can't get that, I'll have to settle for killing the men who took my life away. De mi történt? What did the doctor do to you, Corporal? We were on Akuz. When the Thresher Maws hit, my entire unit was wiped out. The Thresher Maws, the scientists were studying them. They let them hit our unit just to watch. I woke up in a holding cell. The scientists were delighted I'd survived. Now they had someone to run tests on. What kind of tests are we talking about? You can't believe Toombs! He doesn't have any proof! I demand a fair trial! Ever had Thresher Maw acid in your veins? I have. They wanted to see what it would do. They're part of some organization, Cerberus, that runs secret tests like this. They treated me like a lab animal. Oh.
Cerberus ez... This man deserves to die. So, are you going to kill me or not? Beszéljük le róla. You're better than this, Tombs. You're not like them. De őt remélem megbüntetik. You got away with a few scratches and a scary reputation. The rest of the unit died, and I was tortured for years, Shepard. You can't judge me. You don't have the right. We swore an oath when we put on this uniform. Would our unit want revenge or justice? Hadn't thought of it like that. Okay. I'm no murderer. Na, erről van They szó. couldn't make me one. Hadd szenvedjen az is a Just as long börtönben. as he goes to trial. Maybe the screaming will stop now. I don't know. Those bastards can't hurt you anymore. Joker, tell the 5th Fleet we need a ship for pickup. Aye, aye, Commander. Na, király. Szövetségi bíróság innen már átveszi, király. De ja, jó. Azt hittem a hajóra kerültünk vissza. Példakép plusz 8. Vagy mennyi volt? Nem tudom, de jó volt. Király volt. Na, ezt már megérte. És szintet is léptünk? Halott tudósok, igen. Ja, jelentseket, jó, elmegyünk, jó, jelentünk majd, amint visszamegyünk a Normandiára. És legalább ez felment talán, vagy a fene tudja. A renegád, az mondjuk, az meg, fú, bakker. Nagyon-nagyon sok. Nem is tudom, mikor kaptam utoljára a renegádhoz pontot. Jó, hát akkor igazából, oké. Emelés ez jöhetne. Vagy a védőpajzs. Inkább egy kicsit. Ashley-nél jöhet. Tarinál pedig jöhet. Felszerelést elrakunk mindent, majd megnézzük valamikor. Viszont szerintem ez jól sikerült így. Oké, ezt oda nem megyünk. Szuper! Már 20.700. Te jó ég. Jó van. Na, mehetünk vissza, skacok. Jó. Oké. Na, hol kell jelentenem? Itt kell jelentenem? Ez nem is azt, ez még csak ilyen megbeszélések voltak itt. Jó, akkor hol tudok jelenteni? Itt fent, ha elmegyek a térképre, viszont előtte meg kéne nézni akkor. Jó, akkor elmegyünk megkeresni most Liarát, és utána folytatjuk majd a megbízásokat. Jó, tehát Artemis Tau csillaghalmazó felző világát, és keresd meg Liarát Iszonit. Jó, elmegyünk. Oké. Message coming in. Patching it through. I reviewed your report on the situation, Commander. I'm glad to see you were able to take Dr. Wayne in alive. Now we can put him on trial and get some answers. Corporal Toombs seems to have found some closure. Hopefully with therapy, he'll have a normal life again someday. Thank you again for your assistance, Commander. 5th Fleet out. Ó, nagyon jó. Oké. Szuper. Ezzel is megvolnánk. Szóval. Ide megyünk. Artemis Tau. Jó, ide hova kell mennünk?
bakken. Fogalmam sincs. Megyünk Spártába.